Halihó, sziasztok! Üdvözlet mindenkinek! Ebben a videóban az eBay-en vásárolt Stornofon 6000-es készülékkel fogjuk folytatni. Ennek a videónak pedig az a címe, hogy igazából két címet is szántam neki, és nem döntöttem el, hogy melyik legyen. Legyen akkor két címe a videónak, valahogy így. Első szabály, bekapcsolás előtti teendők. Mert hogy ugye vásároltunk egy készüléket, nagyon boldogok vagyunk, ránézésre megvan mindene, minden gombja, bár az előlapja az itt ezen a ponton repett, egy kicsit karcos itt is, de igazából egyben van, mechanikailag nincsen elgörbülve, nem sérül, tehát valószínűleg nagyon nagy fizikai erőbehatás nem érhette a készüléket. Mégis a készülék nagyon-nagyon alacsony ára, még magyar viszonylatban is, gyanúra adhat okot, és én minden egyes készüléket megvásárlás után szét szoktam szedni, és meg szoktam nézni, hogy pontosan mi is a helyzet vele. Mert bár annak ellenére, hogy egyben van és minden okénak tűnik, lehetnek olyan apróbb hibák, amikre érdemes odafigyelni, és most ezeken fogok végigmenni. Tehát első körben a készüléket külsőleg kell szemügyre venni. Ugye mondtam nektek, hogy itt ezen a kis repedéseken kívül más fizikai sérülés nem látható úgymond a rádión, tehát hogyha megnézitek, akkor mind az antenna csatlakozó, mind pedig a hátlapi fő 25 pólusú D-sub csatlakozó az egyben van, tehát ezt leszámítva igazából a készüléken mechanikai sérülés nincsen. Hogyha mechanikai sérülés, károsodás nem látható a készüléken, akkor érdemes a belsejében körülnézni. Mi az, amit első körben meg kell nézni? CQM 6000-es rádióknak a típus betegsége szokott lenni, hogy itt található a gombelem, ami a RAM-ban tárolt adatokat úgymond tartja meg a készülék kikapcsolásán túl, és itt az alsó részén ennyi idősen szeret ez a gombelem elkezdeni folyni, és ide a panelre a savat szépen ráereszt, és elkezdi fölmarni maga alatt. Bár a kamerán nem látható jól a kamera szöge miatt, nem tudom sajnos lejjebb tenni, de szemmel és kislámpával, kis tükörrel már ellenőriztem, hogy ez az akkumulátor, ez rendben van. Tehát ezt átnéztük. A következő hasonló problémás eset lehet, amikor a 30 éves elektrolit kondenzátorok elkezdenek úgymond ereszteni, és szépen a bennük lévő anyagok azok kifolynak. Bár itt a kamerán nem úgy tűnik, tehát a kép egy kicsit csalóka, de ellenőriztem az összes kondenzátort, és látványra jónak tűnik. Tehát ezeket a fajta kondikat is ellenőrizni kell, illetve ezeket a modernebb kondikat is, hogyha van rá lehetőség, akkor egy picit így meg kell őket billenteni, és így is be kell nézni alájuk, de szerencsére folyásnak nyomát nem találtam. Amit még mindenféleképpen meg kell nézni, ugye ezek a nagyáramú részek a betáplálásnál, tehát itt van ez a dióda, ez egy védődióda, fordított polaritás ellen véd, a pontos típusa 1,5 KE, ha jól látom, de nem vagyok ebben biztos, de ránézésre ez az eredeti dióda, tehát a rádió túlfeszültséget, fordított polaritást, egyebet nem kapott. A biztosíték is még a gyári eredeti, ezt megismerem, illetve körbe kell még nézni, körbe kell még nézni az integrált áramkörök lábai környékén, hogy a panel nincs-e felszakadva, nem sérült-e bárhol. Érdemes, ha már így itt jár az ember, akkor a különböző csipeknek, mikroprocesszornak is megnézni a lábait, hogy nincs-e közötte bármilyen kis fémforgács beszorulva, ami esetleg rövid zárat okozhat.
ezt én az előzőekben már megnéztem, szerencsére ilyen nincsen. Itt vannak ugye az EPROM-ok, ez az alsó nagyobbik EPROM, ez egy 27512 vagy 27C512 típusú. Ez tárolja a firmware-t, vagyis a működéshez szükséges szoftvert. Ez egy XLS 28 16-os EPROM, ami akár egy 2716-os, bocsánat, nem EEPROM, 2816 EEPROM, és egy 2716-os vagy 27C16-os klasszikus EPROM-mal is kiváltható, ez maga a personality file-t tartalmazza, vagyis a felhasználóhoz kapcsolódó adatokat. Ilyenek az adási frekvencia, vételi frekvencia, adóoldali CTCSS, vevőoldali CTCSS, a csatornaszámozás, különféle hívóhangbeállítás, adásidőkorlát és egyéb beállítható paraméterek. Érdemes ezt a középső kék panelt is szemügyre venni, ez a CG6001, vagyis Cecil Géza 6001-es panel. A rádió alapesetben gyárilag mindenféle külső extra nélkül tud CTCSS kódokat kiküldeni, viszont vevőoldalon lezárni csak ennek a panelnek a segítségével tud. A CG rövidítés annyit tesz, hogy Channel Guard sokat mondó kifejezés. Érdemes ezeket a kisebb IC-ket is szemügyre venni. Folyást itt sem láttam. Amennyiben kifolyás, sérülés, bármilyen zöldes színű penészes korrózió vagy hasonló látható lenne, akkor nagy tisztaságú izopropil alkohollal, ilyen orvosi alkohollal és egy fogkefével szépen érdemes letisztítani a panelt. Én úgy szoktam csinálni, hogy nagyon vékony rétegben egy ilyen kis tisztítást el szoktam végezni, még akkor is, hogyha semmilyen sérülés nem látszik. Itt van még az Audio PAIC, ezt is érdemes megnézni. Szerencsére semmilyen korrózió, kifolyás nem látható, illetve magán az IC-n sem látható semmilyen repedés, úgyhogy nagyon nagy valószínűséggel el lehet mondani a készülékről azt, hogy nem kapott fordított polaritást sem túlfeszültséget, mert ilyen esetben ugye közvetlenül az Audio PAIC szokott lenni az, ami eldobja a kalapját és látványosan tönkre megy. Érdemes a túloldali panelekhez átvezető tüskesort is megnézni, ez a hátsó sor itt belül. Ez a külső sor, ez a tartozék, opcionális tartozékoknak a tüskesora, ezt most igazából nem fogjuk használni. Ami még fontos, hogy meg kell nézni az átvezető csatlakozó sort, ami a kezelőegység felé megy. Én úgy ítélem, hogy sérülés itt sem található. Úgyhogy első körben a készülék alapvető vizsgálatának az első fele, bocsánat, fókusz, a vizsgálatának első fele az befejeződött. A következő videóban a rádiónak a rádiófrekvenciás oldali elemeit fogom hasonlóan átnézni, és utána pedig jöhet majd szerintem egy takarítás, tesztelés. CQM 6000-es rádióról akkor most ennyit. Köszönöm, hogy megnéztétek a videót. Ha tetszett, nézzétek meg a többit is a csatornán, vagy iratkozzatok fel, és mindenkinek szép napot kívánok. Sziasztok!